Békák, giviszták és pillangók. Peppa és Zsoli a nagypapinak segít a kertben. Milyen gyönyörű pillangó. Nagyapi, a lepkék miért szeretik a virágokat? Mert a virágokból táplálkoznak. Hogyan? Jó hosszú nyelvük van. Az enyémnél is hosszabb. Ó, igen. A pillangók nyelve a tiédnél is hosszabb. A segítségükkel isznak a virágokból. Peppa, a lepke azt hiszi, te is virág vagy. Nem vagyok virág. Én Peppa vagyok. Olyan gyönyörű. Szeretnék lepke lenni. Peppa azt játsza, hogy pillangó. Egy kis lepke vagyok. Zsoli is szeretne játszani. Zsoli, én vagyok a lepke. Te legyél valami más. Tudom már, lehetnél giliszta. Nézzétek, nézzétek, lepke vagyok. Ó, jaj, Zsoli nem szeretne giliszta lenni, inkább lepke. Zsoli, mikor kismalac voltam, mindig csak giliszta szerettem volna lenni. Hidd el, nagyon jó kis játék. Meg is mutatom. Először le kell hasalnod a talajra. Aztán erősen tekeregni. Nagyon tekergős giliszta vagyok. Zsoli és nagyapi nagyon élvezi a gilisztás játékot. Kis lepke vagyok, most pillangó vagyok. Nézzétek, pillangó vagyok. Igen, Peppa, gyönyörű pillangó vagy. Nagyapi, Zsoli, mit csináltok? Nem látod? Giliszták vagyunk. Én is giliszta akarok lenni. Én is giliszta vagyok. Én is giliszta vagyok. Giliszta vagyok, giliszta vagyok. Mit szóltok, ugye milyen jó? Én is giliszta vagyok. Ez nagyon vicces volt. Mondjátok csak, milyen állat bőrébe bújjunk még bele? Nem is tudom. Nézd, nagyapi, itt egy kis béka. Miért ne legyünk most kicsi békák? A békák nem olyan szépek, mint a lepkék. A giliszták viccesebbek. De a békák sokkal többet játszanak. Van béka babaházuk is? Buta Peppa, mi is a kedvenc játékod? Hogy mi? Hát a dagonyázás. Igen, a békák is imádnak dagonyázni. Igen, Zsoli, játszunk békásat. Kis béka lettem. Kis béka vagyok. A békák találtak egy szép nagy pocsolyát maguknak. Peppa és Zsoli nagyon szeret pocsolyázni. Sőt, mi több, minden malac imád dagonyázni. A lepkék és a giliszták nagyon szépek. De a békákat jobban szeretem.